A Millenáris Teátrumban vagyunk a folyosón, a színház itt van tőlünk balra, és egy óriás animációs kirakós van itt mellettünk, ami nem más, mint hogyha egyetlen egy képregénykocka lenne. Hát mik ezek pontosan, Zoli? Ezek óriás képregények, ami aféle interaktív képregény lenne, magunk is beléphetünk a képregénykockák közé, illetve felnagyítottunk egy-két olyan rajzot, amit általában az emberek kicsiben láthatnak az újságban. Ezért különleges talán ez a kiállítás. Mi volt az apropója annak, hogy ti ezt létrehoztátok, illetve hogy fölkasíroztátok a pici képeket ilyen nagyra? Szerettünk volna nagy képregényeket csinálni, szerintem ez az országban ez az első ilyen nagyobb megmozdulás, ami ezzel foglalkozik, hogy óriás képregények. Aki most nem tudja megnézni, viszont képregényrajongó, az majd egyszer találkozhat még ezekkel valahol? Terveztek valami olyan komoly megmozdulást, ahol akár több darab is ezen kívül részt vesz majd? Negyed évente van egy-egy képregényes rendezvény, és akkor szerintem ezekkel a képregényekkel ugyanúgy találkozhatnak a nézelődők, illetve a látogatók, és lesz június 4-én valószínűleg egy nagy rendezvény, ami a képregény világnapja lesz, és szerintem ott biztos, hogy díszletként bele lehet lépni a képregények közé. Ezek a képregények a Magyar Képregény Akadémia alkotásai, illetve egy-egy alkotó alkotása. Ezt például egy olyan srác készítette, aki a képzőre jár festőszakos, azok pedig tehát, hogyha így ugrunk egyet, akkor a hátsó képre ugranék, azt egy iparművészeti egyetemre járó srác készítette, a Lancinger Mátyás, akkor így gyorsan elmondanám a neveket. Lancinger Mátyás csinálta azt a hátsó képregényt, ezt a Tamási Antal, ezt pedig a Bardon Barnabás, és az a vonal inkább ilyen street artosabb, ez pedig festői képregény. Hogy van ez? Tehát itt alkottok egy kis klubot, ugye akadémiát említettél az előbb. Igen. Tehát itt gyűjtitek azokat az embereket, akik egyrészt a rajongók, gyűjtők, másrészt pedig saját maguk is alkotnak. A Magyar Képregény Akadémia ez egy egyesület, és tulajdonképpen alkotókat tömörít. Tehát nem tömöríti az összes magyar képregényalkotót, hanem csak azokat, akik tagjai szeretnének lenni ennek az egyesületnek, és tulajdonképpen ez egy ilyen kis alkotóközösség, ez az egész, és egy olyan próbálkozás, hogy dolgozzunk együtt, beszélgessünk a képregényekről. Természetesen tehát szeretnénk úgy nyitni a közönség felé, hogy ne csak alkotók legyenek tagjai ennek a közösségnek, hanem akik érdeklődnek a képregények iránt is, és hát majd szeretnénk beindítani egy ilyen kis párbeszéd, egy kis diskurzust a képregénykedvelőkről is, hogy minél jobban az alkotóknak az alkotási folyamatával megismerkedhessenek. Tehát tulajdonképpen egy ilyen kis fórumot szeretnénk beindítani ezzel. Ha 10-20 évre visszamenőleg visszanézünk, akkor ez államilag nem volt úgy támogatva, és nem is volt úgy szabad képregényt rajzolni, illetve nyilván voltak fiókban rajzolt képregények, de publikálni nem nagyon lehetett képregényeket, csak ezeket a történelmi adaptációkat. Tehát ezért van az, hogy most tavaly 16 képregény kiadó született Magyarországon, illetve 16 kiadvány, és ha 2004-ben visszanézünk, akkor talán egy-két kiadó létezett. Tehát most van egy iszonyatos nagy lökés, beindult egy iszonyatos nagy nyomás a képregény oldaláról, és reméljük, hogy ezt a rajongók is fel tudják venni. Tehát most ez arról szól, ez a pár év, hogy az emberekkel megismertessük a képregényt, és megszerettessük, talán ez a legfontosabb. A Magyar Képregény Akadémia kiállítását március 1-től 5-ig lehetett megnézni, de remélhetőleg a képekkel majd még találkozhatok június 4-én a Képregény Világnapján is. Legyetek képben!